Na, földköv, csak bementem a boltba. Szóval most akkor elmegyünk a másik oldalig, az iskola másik oldaláig, és utána a lakótelepnek a belső részére. Teljesen megváltozott, tehát az a piac, amit mutattam, az nem zárt volt, hanem nyitott. Végig az utcán voltak az árusok. Még onnan vettük a sárga kazettát. Ja. Ezt is idősebbek tudják, hogy mi ez. Ha bejelentkezem innen, ugye ez a óvoda, amit mutattam, az az érdekessége, hogy mindig ide jött először a Mikulás. Költözött fickós, mindig irigyeltük a kicsiket, hogy bezzeg oda megy előbb, és mindig láttuk az udvaron keresztül a Mikulást, amikor még hittünk benne, vagy valami. Most engedtek ki. Tehát ez sem így nézett ki. Ez a mini sportpálya nem volt ott. Na, Földköv. Itt van az iskolának a szodája. Ez már úgy épült utána. Sokat jártunk ide ugye tanóra miatt. Úszásóra, oktatás. De volt itt buli, itt szokott lenni hát olyan, mint máshol a falunak, meg ilyesmi. Itt szokott lenni, meg tűzoltónap, meg ilyesmi. Sajnos arra kerülni kell, mert vágják a fát. Itt pont ide süt a nap, nem be. Itt kellett futni ABC körnek hívták. A kevesebbet meg Coopert. És akkor itt van egy háromszög, csak most a miatt nem pont ide süt. Illetve, hogyha volt valami, ja, testterem ott van, az, és jó idő volt, és hiányzott a testteremre, akkor mindig ide jöttünk ki focizni. Rádobtunk 2 izét, vagy 3 kabátot, vagy valamit, és akkor ment a meccs. Most viszont kerülünk egyet, mert vágják a fát. Itt szoktak lenni a majál is. Régen itt volt legalábbis. Az, hogy most hol van, hol tartják az ilyesmit, azt nem tudom. Én a legelső majálisomra én MSZP-s bulira emlékszem. De majd itt is javítsatok ki, tehát így néz ki az uszoda. Volt, nem tudok videózni rendesen. És abba az óviba jártunk, ahol most a munkagép vagy. Elközelítünk. Abba. Tehát oda kellett bemenni, és valahol hátul volt a mi
csoportunk. Fasza. Ilyen nagy parkja van a Tóczós kertnek, és nagyon helyes, hogy meghagyták. Viszont nem volt ennyire kiépítve a járda hozzá, ezt tudom. Meg ilyen pihenő pad. Na menjünk. Hát itt megyünk a izébe. Amikor itt fociztunk a többiekkel, haverokkal, mindig, meg amikor volt a ABC kör, ott volt messze egy kocsma, most arra nem megyünk el, és mindig onnan kértünk vizet. És mindig szlopáltuk a vizet ott. És azért tartott olyan sokáig a futás. Na jó, nem csak azért, legalábbis nekem. Többiek azért ügyesebbek voltak benne. Nekem ez nem az én erényem volt a futás. Hát ez így nem volt kiépítve. Kerülünk itt is. Hát ez egy hatalmas park, mindig is az volt. Csak nem volt ennyire kiépítve. Nagyon szépen meg van csinálva. És a poén. Mindjárt megyünk egy kis, hát úgymond játszótérre. Ott mentek a nagy Dragon Ball játszmák. Mindenki beöltözött mindennek, akinek képzelte magát, és akkor nyomtuk a Dragon Ballt, a Kamehamét, meg a sok szart. Itt van ez a terület, na mindjárt bemegyünk oda. Tehát ott volt pingpongasztal, az egyik srácnak volt mindig pingpong hálója, labdája meg szett, és hát nem mindig hozta le a rohadékra, de azért jókat játszottunk. Ez teljesen körbe volt véve egyébként, bokrokkal, tehát teljesen el voltunk úgymond rejtve. Tehát az, hogy itt kiadtuk magunkat Dragon Ball-oknak, az nem volt annyira gáz. És itt a trafó, amire sokat fölmásztunk. Az az retro. A garázs. Még ide elmegyünk. Aztán megyünk a belső udvarhoz. Tehát ez ugyanúgy nézett ki, ugyanúgy le volt pusztulva. Csak nem volt ez a Y-box mellettem. Nem is tudom, mi volt itt. Volt itt egy épület. Csak arrébb, igen. Arrébb volt egy épület, aztán az ilyen pizzéria, meg ilyesmik voltak. Na nézzük. Itt volt ilyen videótéka, VHS kölcsönző. Az idősebbek tudják, mi az. Ugyanez úgy le van pusztulva, a fa az még itt van, ilyen fehér bogyó gyümölcsöt termett rajta. Finom volt, csak nagyon fostunk tőle utána.
Ez az úgynevezett völgy. Sokat fociztunk ellenük, és akkor csináltunk ilyen bajnokságot. És mindjárt megmutatom úgymond ahol felcseperedtem. Na szóval újra itt csak telefonon kerestek. Ez az a hely, amiről beszéltem. Itt volt a kupac helyett a pingpongasztal, és igazából nem emlékszem, hogy voltak padok, de nem voltak ennyire jól megcsinálva. Mindig szét volt kurva. És mondom, itt körös körül pokrok voltak, tehát el voltunk rejtve. Nem volt annyira gáz, hogy Dragon Ball-oskodtunk. Itt is fociztunk. Az a szárító vasrúd volt a kapu. Aki nem tudja mi ez, a panelről lehoztuk a nagy szőnyegeket, ráterítettük a felső lécre, és porolóval kivertük a szőnyeget. Aztán a faszomat is. Nem, a szőnyeget. Hát igazából az első változás az, hogy több a pad. Meg ott van valami piros szar játék. De ez a pad az ugyanígy néz ki. Ugyanúgy szét van izélve, cseszve. Még jó állapotban van. Ez ugyanúgy itt volt, csak volt még egy asztalka. Itt is gengeltünk, amikor itt fociztunk. A csajok meg itt pihentek. Nézd mindig. Azt hiszem, amiben nem biztos, már a 90 számnál volt ilyen hát trafik Józsi, azt hiszem Józsi bácsi, azt hiszem, hogy ilyesmi volt, állandóan szotyit vettünk. Mindig szotyit vettünk. Azt hiszem, a 90 alatt volt. Az igen, még rámpa. Ez is egy óvoda. Bölcsőde, bocsánat, bölcsőde. Itt nem jártam. Nem jártam bölcsödébe. Rögtön, ahogy megszülettem, suliba kezdtem. Itt is, akkor még nem volt ennyi fa itt. Tehát itt több fa is azóta kinő, nem tudom hogy. Tehát az lényeg, hogy ezek a fák nem voltak itt, és itt is fociztunk. Ez volt az úgynevezett nagy pálya. Ezek a padok ugyanúgy itt voltak, és úgy ezek a beton kockák is ugyanígy itt voltak akkor. Csak akkor, ha jól emlékszem, beton volt az asztal teteje. Ja. Nem fából volt. Kuka, az meg nem mindig volt. Műanyagból volt, de mindig
vagy felgyújtotta valami kretén, vagy pedig szétverték. Ez pedig, hát itt kéziztunk leginkább. Itt van a izé. Itt a lépcsőn láttam életemben, nem tudom hány éves voltam, akkor láttam először női, hát akkor lány mellett. És itt van a játszótér, a gang központja. Itt is kevesebb fa volt. Itt is focizgattunk. Hát ilyen kis izé volt. Itt volt a játszótér. Én pedig abban laktam. Ott laktak a Zenikőék, ott laktak a Tibiék, ott laktak nagymamámék, meg a Petiék, ha jól emlékszem. Tehát megvan minden az emlékben. És igazából ennyi a park. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Igazából csak ennyit akartam megmutatni. Hogy mi minden változott, meg így elmondtam az emlékeimet. Majd összevágom a videókat, a szétszaggatott videókat, ha tudom, ha nem, akkor így marad. Sziasztok!